mindig parázscsatát hozó mérkőzés, az EON olimpiai csapat és a média válogatott összecsapása. Jöjjenek az olimpikonok! Hölgyeim és uraim, egyes számmal az olimpikonok csapatában egyenesen a vízilabda Magyar Kupa döntőjéről ideérkező Szécsi Zoltán! Szécsi Zoltán olimpiai bajnok, vízilabdázó az olimpiai csapatban. Kettes számmal egy kitűnő párbajtőrvívó, Imre Géza! Világ és Európa bajnok Imre Géza, ráadásul balkezes, úgyhogy hiányposzton játszik a ma este folyamán. Következzen négyes számmal a Veszprém kézilabda csapatának egykori világklasszisa, a Szászhalombatta csapatának jelenlegi edzője, Sótonyi László! Ötös számmal olimpiai ezüstérmes, világ és Európa bajnok. Reméljük Pekingben a férfi öttusa döntő róla is szól majd, Balogh Gábor! A következő játékos az olimpiai csapatban, az EON olimpiai csapatban egy 169-es válogatott kézilabdázó. Játszott Görögországban, edzősködött Svájcban, de Veszprémhez köthető igazán Éles József! Éles József tavaly a média válogatottban játszott, de most idén átigazolt az olimpikonokhoz. Hetes számmal egy olyan sportoló következik, akinek szintén nagyon-nagyon szoríthatunk majd a pekingi olimpián. Többszörös világbajnoki ezüstérmes, az egyik legjobb kedélyű magyar sportoló, Deák Bárdos Mihály a birkózó! Majd tessenek figyelni azt a beállós tudást, amit Deák Bárdos Mihály elővezet. Most pedig következik egy olimpiai bajnok, egy világbajnok, egy olyan sportoló, aki pályafutása során sportágában mindent megnyert. Kovács Kokó István! Az olimpiai válogatottban egy újabb olimpiai bajnokot köszönhetünk tehát. 9-es számmal egy futballista, aki 22 évvel ezelőtt a Prater stadionban kergette őrületbe Ausztriát és Magyarországot, a világbajnoki selejtező egyik hőse, Kiprig József! Kiprig József egyébként a Paks NB1-es csapatának vezetőedzője. 10-es számmal egy olyan atléta következik, aki az atlétikán belül a lehető legnehezebb műfajt választotta, a 10 próbát. Nem is akárhogy műveli ez, Zsivóczky Attila! Tizenkettes számmal többszörös egyéni Európa-bajnok, csapatban világbajnok, olimpiai ezüstérmes párbajtőrvívó, Bockó Gábor! Majd következik egy futballkapus, aki annyira megszerette ezt a csodálatos játékot, amit kézilabdának hívnak, hogy elkezdett kézilabdaedzésekre járni, ő Hajdú Attila! Számmal Budapesten 1989-ben világbajnok, egy évvel korábban olimpiai bajnok Szöulban, az öttusázó Fábián László! És nem kisebb egyéniségül az EON olimpiai válogatott kispadján, mint a világ valaha volt egyik legnagyobb vízilabdázója, játékosként olimpiai bajnok, világbajnok, edzőként világbajnokságra vezette a női válogatottat, Faragó Tamás! Most pedig Csabi bemutatja nekünk a média válogatott tagjait.
Nem akármilyen névsor, nem akármilyen névsor. Gondolom. No, nem akármilyen névsorra, nem akármilyen névsor következik. A média válogatott örökös kapusa, Gundel Takács Gábor! Korábbi házigazda, aki most csak játékosként erősíti a kézilabdagálát. Aztán aki remélhetőleg nem csak a TV képernyőjén, hanem ma este itt a pályán is csinálja majd nekünk a fesztivált, Harsányi Levente! Megint késik. Szia, Levi! Kíváncsi vagyok, hogy mire megy a kézilabda pályán a sípályák réme, aki már a kvaddal is kipróbálta magát. Klausmann Viktor, 3-as szemben. Akitől a nagy gólokat reméljük, aki civilben mellesleg a nagy ő. Noszár Sándor! Nagy szükség lesz az átlövés góljaidra, Sanyi, nagy szükség lesz rá. De aki szintén oszlopos tagja a média válogatottnak immáron évek óta, az örökké aktív, nagyon kedves kollégám, Szebeni Pista! És akkor jöjjenek azok, akik tudnak is kézilabdázni. Csak nem 200-szoros válogatott kézilabdázó a Sport egy szakkommentátora, Borsos Attila! Egy világklasszis balátlövő, 8-as számmal, Marosi László! Nagy kérdés, megtáncoltatja az ellenfeleket ma a pályán a Juventus Rádió műsorvezetője DJ Dominik, azaz Várkonyi Attila! És akkor, hölgyeim, figyelem! Két popstar, a TNT, az egykori TNT mindkét tagja, 10-essel Dobrádi Ákos! És 11-essel Inti! Az edző pedig nem más, mint egy pécsi istenség, mellesleg a Kis Csillag zenekar műkedvelő énekese. Másodállásban kosárlabda tréner Rádgéber László! Nem tudom, hogy fog-e ma énekelni, nem tudom, nagyon bízom benne. Minden esetre még utoljára, de nem utolsó sorban engedjék meg, hogy a két játékvezetőt bemutassam, egykori világválogatott kézilabdázóinkat, Vas Károlyt és Vas Sándor! Kedves közönségünk, a szabályok végtelenül egyszerűek ezen a mérkőzésen. Ha kézilabdázó, vagy egykori kézilabdázó dob gólt, az 1 pontot, 1 gólt ér. Ha olyan, aki még nem kézilabdázott, az 2-t. A meccs egyébként 2x15 percig tart. Nagyon kellemes szórakozást kívánunk az EON olimpikonok és a média válogatott mérkőzéséhez. 5 perc bemelegítés következik. A mérkőzés tehát 5 perc múlva kezdődik. Úgy látom, hogy Gundel Takács kezd a média válogatott kapujában. Nem mondanám, hogy jobb hiány, de egyedüli kapusként veszi fel majd a harcot az ellennel, nincs tehát cseréje. A túloldalon az a Szécsi kezd, aki ideje ért egyrészt a vízilabda Magyar Kupa döntőjéről, másrészt pedig Magyar Kupa győztesként, hiszen az Eger 12-6-ra legyőzte a Dominó Honvédot, és ha jól tudom, 1972 után ismét Magyar Kupa győzelmet ünnepelhetett Egerváros a vízilabdában. Nyilvánvalóan jó kedvel érkezett tehát Szécsi. Kérdés persze, hogy ilyen kedély állapotban hagyja majd el a pályát, mert az ellen, ugye Borsossal a jobb szélen, ott Klausmann, Marosi, Szebeni, Noszály és Inti meglehetősen veszélyesen fest.
Itt van Marosi László, Marosi Zümi, egykori világklasszis kézilabdázó. De nem a sárgák, tehát nem a média válogatott kezdi a mérkőzést, hanem piros-fehér mezben pompázó EON olimpiai csapat. Náluk Imre Géza a jobb szélen, mellette Bockó, a beálló természetesen Deák Bárdos, Sótonyi irányít, éles a bal átlövő, és Kovács, Kokó István a bal szélen, Deák Bárdos lövését pedig védi Gundel Takács. Gyorsan még egyszer a szabályokat, tehát ha valaki gólt lő, akkor az 2-t ér a meccsen, de ha kézilabdázó talál a kapuba, akkor azért csak 1 pont, 1 gól jár. Imre Géza első megmozdulása nem sikerült, ő egyébként nyilván sokan tudják róla, az egykori kiváló kézilabdázó Kökénybe a férje. Bea azt mondta vele kapcsolatban, hogy sokszor szerintem még Géza sem tudja, hogy merre megy majd a kezét elhagyó labda. Ez az erénye is egyben a játékának. Egy óriási kapufa közben Noszájtól. Nehéz tüzérek a média válogatottnál, Noszáj és Szebeni, őket láthattuk már tavaly is például. Jó lesz velük vigyázniuk a pirosaknak. És közben láthattuk azt is, amolyan 5-1-es védekezést választott a pirosmezes EON olimpiai csapat, Kovács Kokó Istvánnal elől zavaróban, éppen egykori kiváló boxolónk lőtt most mellé. Hasonló stratégiával lépett egyébként pályára az ellenfél, és itt Marosi volt a zavaró. Kovács Kokó Klausmant vette kezelésbe. Balogh Gábor nagyon előzékeny Borsos Attilával szemben. Most Sándor pedig elégedetlen volt a labda minőségével, hiszen eddig nem született gól, másfél perc elteltével, is cserélte azt. Klausman nem tudott érvényesülni a beállós posztján, nagyszerű az indítás, Deák Bárdos és Bockó szerezheti meg, sőt meg is szerzi az első gólt a mérkőzésen. Ez tehát 2-t ér. Deák Bárdos passza, Bockó még arra is figyelte, hogy vonalra lépjen, Gundi pedig verve. 2-0-ás mérkőzés állás az olimpikonok javára, harmadik perc. Egyébként Bockóval kapcsolatban nyilván kevesen tudják, hogy ő is kacérkodott a kézilabdázás gondolatában még Veszprémben. Kovács hagyott ki Zitzert, pedig jött mellette Bockó is, viszont a visszarendeződéssel akadnak gondjai most a pirosmezeseknek. Borsos szelidítette meg a labdát, Szécsi véd nagyon. És induló ember, 2 is, Kovács elvállalja, és ezt már belövi. Nem szegte kedvét az eddigi 2 sikertelen lövés. Ő egyébként, nem tudom, hogy kézilabdában mennyire jeleskedett korábban, minden esetre gyermekkorában futballal is próbálkozott az ökölvívás mellett. Média válogatott edzője Rátkéber László pedig olyan bosszús ábrázattal nézett fel a nagy eredményjelző táblára, mintha mondjuk a Pécs női kosárcsapatának valamelyik Euroliga mérkőzésén vezetne a hajrában 4 ponttal a rivális. Minden esetre 2 duplát kapott a csapata. Közben itt van velem Hajdú Attila. Jó napot kívánok! Aki azt az apróságot elárulta, hogy valami védőt az alsó nadrágjában, mert hogy azért ez egy nagyon kemény sportág és nagyobb veszélynek van kitéve a sportoló, mint mondjuk a foci kapuban. Hogy van ez most? Így van, hát az első, amit csináltam, beszereztem egy szuszpenzort, tehát ez egyébként csak nekünk furcsa, a kézilabda kapusoknak nem, tehát felszerelkeztem minden ilyennel. Azt mondják állítólag, hogy a kapusok között a kézilabda kapusok a legnagyobb bolondok, mert azokat szétlövik a kapuban. Föl vagy erre készülve? Így van, valóban, hát a távolságok teljesen mások, mint a labdarúgó kapuban, tehát valóban itt még nagyobb bátorság kell, mint a labdarúgásban. Várjuk a beállást, tudod. Eddig nem hibáztam, tehát eddig minden jó, eddig egy hibát sem vétettem, bár pályára sem léptem, de nagyon fogok igyekezni. Tiétek a szó, Krisztián. Bockó újabb gólt szerez, ez már a második neki, és így 6-2, azok után, hogy Noszáj bevágott egy 7-est. És nyomban cserét kér ezt követően. Egyébként Hajdú Attilával kapcsolatban mindenképpen érdemes megjegyezni, hogy az utolsó pillanatig kérdéses volt a posztja. Azt mondta, lehet, hogy mezőnyben játszik, attól függ, hogy milyen mezt készítettek ki neki. Minden esetre, hoppá, közben egy felkanyarodásból szerzett gól Borsostól. Szóval Hajdú Attila miután részt vett egy edzésen a csapattársaival, úgy döntött, hogy kapus edzéseken is részt vesz majd, mert ott bizony tapasztalt hiányosságokat a mozgásában.
Éles. Ez a gól egyébként Sótonyival az összjáték. egyetért Borsosé, úgyhogy erre majd érdemes figyelni a folytatásban. Deák Bárdos viszont 2 pontot is szerezhetett volna. Ehelyett operatőr kollégánkat veszélyeztette. Annyit talán még elárulhatunk Hajdó Attilával kapcsolatban. A mérkőzés előtt jó 1 órával feljött ide hozzánk a kommentátorállásba. Után némi bátorításért megkapta. Gundel Takács a felezőnél, onnan biztatja az övéit Borsos. És becsúszik Inti lövése után a labda. Ez 2-t ér. Inti Győri kézilabdás múlttal rendelkezik, ugyanúgy, mint Dobrádi Ákos, a zenész kolléga. Ott is csapattársak voltak egyébként már Győrben, nem csak a TNT-ben. 6-5. Fábián a pályán közben, és Balogh Gábor, Deák Bárdos pedig folyamatosan a 6-oson belül ott próbál labdát kapni. Szerencsére nem passzoltak neki a többiek. Újabb olimpikonból. Éles annak idején játszott egy csapatban Gundel Takács Gáborral, jól ismerik tehát egymást, és gondolom Éles Józsi tökéletesen emlékszik még Gundi esetleges hiányosságaira, ha van ilyen egyáltalán. Borsos szerez közben a labdát, nem sikerül a lerohanása az EON olimpiai csapatnak. Dobrádi a pályán 10-essel, egy bejátszással kísérletezik, Sótonyit azonban nem tudta átverni, ugyanakkor szabálytalanságot észlelt az éles szemű Vas Sándor. Akció közelben. Folyamatosan mind ő, mind pedig Vas Károly. Borsos. Újabb pont. Attilának ez volt a második gólja. 7-6. 6-os fal a sárgáknál. Mégpedig igen magas 6-os fal, Szemeni belekap a labdába. Éles, és az egykori csapattárs úgy látszik még emlékszik a mozdulatokra, és az indítása is parádés. Inti belövi. Ez bizony Gundel Takács gólja volt, nem csak Intié. Először a mérkőzés során vezet a média válogatott, 8. perc, 8-7. Kiprik József fenn a darálóban beálló poszton. Kokó. Átlövőben. Hoppá. Kiprik nagy nehezen összeszedte. Nincs meg az első gólja. Biztos vagyok benne, hogy nem zárja gól nélkül ezt a mérkőzést. Ritkán tette, különösen egy ekkora pályán. Borsos. Szebeni a szélre sodródott, és aztán dühös magára, hiszen nem találta el a kaput. Dobrádi halázta le a labdát, Inti. Régen jól működött játékkapcsolat, Borsos. A harmadik gólja. Ezek az apró gólocskák sokat érnek, hiszen most már 2-vel vezet a média válogatott. Várkonyi Attila érkezett egyébként a sárgamezes csapatba. 3-as pont, tehát középütt védekezik. Ebben tán rejlik némi kockázat. De nem ott lelik meg a rést a falon. Sótonyi is megszerezte első gólját. Annak idején meghatározó játékosa volt a 92-es geggyőztes veszprémi csapatnak. És a válogatott is természetesen hosszú-hosszú esztendőkön keresztül. Dobrádi. A lövőcserre egyébként leginkább a beállós fordult el, aki viszont most labdához jut. Harsányi Leventét elküldte egy csellel Dobrádi Ákos, de aztán Borsos Attila megjátszotta. Kicsi elégedetlen volt egyébként az elmúlt esztendőben Harsányi Levente. Mondván kevés játék lehetőséget kapott, így nem tudott bizonyítani, most megteheti, úgy fest. Nem meglepő, Várkonyi zavarót védekezik. Itt még Géza pedig gólt szerez a szélről. A hosszú alsó, ez a tuti, ahogy a szélsőt tartják. -11-10. Várkonyi. Noszály ugrik, fantasztikus mozdulat. Rádgéber is elégedetten biccent. Nagy gól.
Rádgéber László egyébként mindamellett, hogy természetesen nagyon készült a kézilabdagálára, különböző szakmai terveket dolgozott ki. 2 nappal ezelőtt még a Kispál és a Barz szülinapi koncertjén is fellépett. Talán mondhatom szerencsére, csak kevesebb énekelt. És pedig 3 góllal, 3 ponttal vezet a csapata. Dobrádi, nagy passz, Inti. Most már 5-tel. És általában Rádgébernél ilyenkor szoktak jönni az úgynevezett mesterséges hullámvölgyek, amiket ő tudatosan kelt. Meglátjuk, hogy kézilabdában is éle ezzel a fegyverrel. Inti pedig már a 3. gólját szerezte, mindannyi duplát ér. Deák Bárdos. Újpest érvényes a gól, kíváncsi lennék a lassítása, mert Deák Bárdosnak a vonallal gyakran meggyűlik a baja. Általában nem nagyon veszi azt figyelembe. Na nézzük. Hát bizony egy fél lábnyival bent, ami az ő esetében mint egy 20 centit jelenthet. Dobrádi akarásból próbálta meg ellőni. Vaskároly pedig nem csúnyát mutatott, hanem elmagyarázta, hogy mi történt. Inti a szélen, kapufa. És a válasz. Kovács Kokó István. A második gólja. Marosi László közben mellettem nagyon sokat mondják azt, hogy profiknak, amatőrök ellen játszani, hát az pokoli nehéz. Te ezzel hogy vagy? Igen, de azt gondolom, ennek a gálának nem is az a lényege, hogy itt most mi bebizonyítsuk, hogy esetleg még jók vagyunk, vagy képesek vagyunk, hanem az, hogy tényleg a közönséget szórakoztassuk, és szerintem ez abszolút itt működik, rendben van minden. Akkor minden oké, jól érzed magad? Így, abszolút, abszolút. Remélem beállsz hamarosan, látunk majd Igen, bár egy kicsit meg vagyok sérülve, úgyhogy kérdéses, hogy vissza tudok-e még menni. Reménykedünk benne. Igen, érdekes is volt egyébként, hogy Marosi Lacit jegeli a média válogatott, bár nélküle is meglehetősen jól megy a csapatnak. Inti a 4. gólját szerezte az imént. Azt mondták az edzés után Dobrádi Ákossal, hogy 2 évvel ezelőtt Debrecenben a meccsen nem ment nekik, pedig azt megelőzően az edzésen parádéztak. Most úgy tűnik, a meccsre hegyezték a formájukat. Borsos Attila kollégánk kapkodta el az ejtést. Éles. Deák Bárdos zár neki, és kapja aztán a labdát. Ez most precíz volt. Deák Bárdos egyébként annak idején Miskolcon a középiskolás válogatottban beállóst játszott, és területi bajnokságot nyert Észak-Magyarországon. Legalábbis saját állítása szerint, mert Faragó Tamás egy interjújában kétkedve fogadta ezt a hírt. Bockó. Neki a 3. gólja. Lehet, hogy most jött a mesterséges hullámvölgy a média válogatottnál, mert hosszú idő után megint az olimpikonok vezetnek. Várkonyi Attila gyakran változtatja a posztját, most éppen balátövőben tűnik fel, és a hozzá hasonló fizurájú Dobrádi Ákossal lövetett gólt. Széchenyinek nincs szerencséje. 19-18. Nyitott védekezés a sárgáknál, de könnyedén átjátsszák ezt az olimpikonok. Deák Bárdos. Szemreányó pillantások a sárga mezeseknél. Szebeni nézett oda Dobrádira. Nem tudják a beállót tartani. Faragó Tamás pedig Deák Bárdos Mihálynak int, hogy majd a legközelebbi cserje ő lesz. Borsos vissza. Ez nagy játék lett volna. Szebenin szerintem taszított egy saját mértékrendszere szerint kicsit Deák Bárdos. Rádgébert és Nosszájt láttuk egy pillanatra a padon. Szebeni. Balogh Gábor a zavaró az olimpikonoknál. Borsos, Sótonyi, és Balogh végig viheti, ő még nem szerzett gólt. Most igen. Voltak gondok a labdavezetéssel, viszont a befejezés az tökéletes. 22-19. Ha jól
lesz-e 22-20? Egyelőre nem. És már csak 15 másodperc van hátra az első félidőből. Szécsinek meggyűlik a baja a labdával. Csak ő benne gabajodjon a hálóba, mert ott néhány pillanatig úgy tűnt, hogy még ez is megeshet. Sótonyi lőtt passza, Deák Bárdos. Nem szeretném elvtelenül dicsérni a játékvezetőket, de a labdacsere, amit Vas Sándor eldöntött, igen jót tett a meccs színvonalának. Bizony, hiszen addig nem esett gól, azóta viszont kotyognak a szebbnél szebb találatok. Az első félidőt követően az EON olimpiai csapat 22-19-re vezet tehát a média válogatott ellen. Néhány perc múlva folytatódik a meccs. És aztán rövidesen indulhat a második játékrész, tehát 3 góllal vagy 3 ponttal fogalmazunk így. Az EON olimpiai csapat vezet pillanatilag a sárgamezes média válogatottal szemben. És Szécsi Zoltán átadta a helyét Hajdú Attilának. Na most kiderül, hogy mennyit értek azok a kapusedzések. Példátlan mozgása volt egyébként Attilának, még a két kapusedzés előtti stádiumot figyelembe véve. Nagy kérdés, hogy mennyit fejlődött a foglalkozások alatt. Nacho Olivér pedig kezdő a második félidőben a jobb szélen. Inti belelőtte a blokkba, Fábián kezét találta el. Fábián Laci nem biztos, hogy nagyon örült most ennek. Nem vagyok benne biztos, hogy a kezét találta el, mint egy szédelgő boxoló. Szerintem fejjel blokkolt. Kovács Kokó majd ad néhány receptet, hogy az ilyesmit hogy lehet átvészelni. Visszafújták már az akciót. Gundi jelezte, mint egy szemafor, hogy merre kellene folytatni a játékot. Borsos Attila felhúzódott átlövőbe, és Nacho Olivér tesz tanúbizonyságot nyomban rendkívüli ügyességéről. Szebeni. Nagyszerű bejátszás, és egy szép gól. Noszály nem a helyéről, de parádésan juttatja a kapuba a labdát. Noszály Sándornak ez volt a harmadik gólja, és ezzel 6 pontos. Inti 8-al vezet. A túloldalon legeredményesebb játékos a címben. Túloldalon Deák Bárdos és Bockó is 6-nál jár. Fábián éles, 22-21-nél. Kovács nem viszi be, és alig, hanem jól tette, hiszen csak kiválóan védekezik. Szebeni íramodhat meg, Dobrádi. Nem volt tökéletes a passz, amit kapott, így a pirosak már visszaértek. Máraki persze, Nacsa. Cseppet sem szimpadias mozdulat, azt hiszem egy súlyos szabálytalanság felett siklottak el a játékvezetők. Már megígértük nekik, hogy nem kritizáljuk őket. Kokó pedig nemes bosszút állt Gundin az iménti mozdulatért, az iménti karjelzésért. Neki is a harmadik gólja. Tőle várhatóak voltak a gyors megindulások, nem is vagyunk ezek híján. Ő zavaróban meglehetősen jól védekezik. Inti a szélről, és mit tanult Hajdú Attila? Bal szerencséje van, pedig nagyon szépen zárta a lábait. Szebeni először talál kapuba a mai mérkőzés során. A kedves nézők emlékezhetnek rá, korábbi gálákon nagyszerű játékot láthattunk Szebeni Pistától. Fábián gondol egyet, és talpról ütemtelenül megereszti. Most jött ki az előző pofon hatása. Furcsa gondolat volt, de mindenkit meglepett vele. Neki is az első gólja. 26-23, Hajdú labdát fog, és indít is. Kovács Kokó a kapu előtt Bockó várja. És visszapasszol aztán Kovácshoz. Furmányos megoldás volt, de sajnos nem vezetett eredményre. Dobrádi, Szebeni nagyjáték. Kezdik megtalálni a társak Szebeni István. Aki többször is a vonalon tűnt most fel, tőle szokatlan módon. Egyébként Bockóval kapcsolatban most tűnt fel, hogy művész néven játszik, ami természetesen dukrális neki. Bocek, ez a beceneve, és ez van a hátára írva. Éles. Kiprik pedig, mint a futballpályán, a jobb szélen.
És micsoda passzat Soltonyinak. Egy művészi sípszó. Be lehetett volna kottázni, olyan dallama volt. Bockó. Remek Gundi védés. És most már nem kockáztatva, közelében helyezkedő Dobrádit hozta a játékban. Oszály. Ott egy kis csoszogás, de nem látták a lépéshibának a vastestvérek. Inti, gyönyörű, ráhúzta Hajdú Attila fejére. Ezzel nem lehetett mit kezdeni. Inti 5. gólja. És nagyon jó labdát kapott Borsos Attilától, ezt is tegyük hozzá. Volt benne némi kockázat. Nyomban visszajön Deák Bárdos. Fajsúlyosabbá próbálja tenni csapatát, tehát Faragó Tamás. Rendet kell tenni a pályán. Soltonyi. Labdaszerzés, Bockóhoz kerül vissza. Gól és interjú. Mellettem pedig közben itt van Harsányi Levente, aki egyrészt elég érdekesen fest. Ez mi vér, vagy ez Volt egy micsoda? támadás, igen, leütöttek, és egy kicsit a nyelvem elharaptam, de nem érdekes, még marad bennem annyi, hogy megyek tovább. Hát. Sport TV-ben általában mondjuk így félig viccesen szoktátok kommentálni a többieket, nem vészed, hogy most téged fognak kiröhögni? De röhöghetnek, hát ez nem az én pályám, én nagyon élvezem, és köszönöm a meghívást. Itt abszolút, hát nem sportszakma, inkább hát vicces oldalmat szeretném, mert nem is tudok itt mást megmutatni, bár édesapám ugye válogatott kézlabdás volt, ő gondolom otthon szurkol, de hát első labdaérintésemre gólt dobtam, és most Kokó majdnem elment, de sajnos nem. Ajajaj, le kéne fújni, és most jön valaki, és sajnos Kokó bedobta, nem baj, egyelőre, amíg én a kispadon ülök, addig mindig vezetünk, hogy mindjárt bemegyek, akkor majd valami lesz, de... Jobbulást a nyelventek minden esetre, kellhet még esetleg a későbbiekben. Hajrá, hajrá, köszönjük! Kovács pedig 30-27-re módosította időközben az eredményt, kis hián utolérte őt Noszály. Hajdú. És megint egy indítási esély. 3-1 ellen. Balog belövi. Volt már egy gólja, van még egy Balogh Gábornak. Szebeni, Inti nem lépnek ki rá, Hajdú rengeteget tanult erről a foglalkozásról, a kézilabda kapus szakmájáról. Imre, rendkívül önzetlen megoldás, csak Borsos Attila jött vissza védekezni, keveset tehetett ő és Gundel Takács. Gundi egészen békésen tűri, hogy senkinek eszágában nem volt visszafutni. Ilyenkor a kapusok általában nem hálásak. 34-27. És nézem Ráth Gébert. Igen, most már ez a csípőretes kézet kezd hasonlítani. Valamit ki kell főzni, mester. Egy beharapott ajak az imént. Van még hátra 7,5 perc a meccsből. Sok idő, bármi lehet. Ezt a gólt nem adták meg a játékvezetők. 4-2-es védekezés ezúttal az olimpikonok részéről. Nacsa. Szakmai finomságok egész sora. Hajdú. Már röplabdás erényeket is csillogtatott a levegőben. Őszintén szólva érdemes lenne egyébként levetíteni arról egy kis filmet, de Ágbárdos szerez közben gólt, hogy Hajdú Attila hogyan mozgott az első kézilabdás edzésén, és hogyan véd most. Ég és föld a különbség. Deák Bárdos 4. gólja. Jó labdát kapott Kokótól. Nagyszerű helyzetfelismerés, 36-27. Ráth Géber pedig, ha jól látom, visszaküldi a csodafegyvert, az imént hallott Harsányi Leventét. Nacsa Olivér egy lábsöpréssel próbálja ártalmatlanná tenni Hajdút, Sípszó után lőtte el amúgy a labdát. Dobrádi. Vas Sándor beszélget Faragó Tonóval. Már gyanús körülmények között. A közönség pedig óriási üdvrivalgással veszi tudomásul, hogy Nacsa Olivér is a kapuba talál. És aztán rendkívüli rutinnal nem veszi észre, hogy neki integetnek. Jöjjön már le, legyen szíves. Harsányi Levente ment volna be a helyére. Deák
Bárdos újabb gólja. Nem csak ez a bravúr egyébként, hanem hogy akkora meszt tudtak készíteni, amely nem feszül Deák Bárdos Mihályon. Deák Bárdos Misi keménységéről főként Kökénybe, ha tudna beszélni és mesélni. Talán sokan emlékeznek még a 2 évvel ezelőtti debreceni gálán történtekre. Egy komoly kis karambolt láthattunk kettejük között. Szegény Kökénybe volt, ha jól emlékszem, Gangsta Zolitól is kapott egyet, nem is kicsit. Közben Bockó trükközik, már szemtelen megoldásokat is megengednek maguknak az olimpikonok, hiszen az erőnléti fölényük kiütközni látszik. Csupa-csupa 5 gólos, illetve 10 pontos játékos a pályán, Deák Bárdos, Bockó és Inti a másik oldalon. 38-29, bő 5 perc a végéig. Szebeni! Deák Bárdos ismeri el a hibáját, az ő teste mellett lőtte el Szebeni. Kéber megint fölnéz a nagy táblára. Még mindig van idő. Szebeni pedig 3-at lőtt zsinórban. Na, Deák Bárdos önbizalma nőtt meg jócskán. Abból a szögből nem könnyű volt lőni, finoman szólva sem. Pláne egy Gundel takács képességű kapusnak nem. No, de ilyen vajcsuklóval. Jaj! Hoppá! Jaj! Ez nincs be! Attila között. Hát hokiban lehet, hogy itt áll a játék, mert elmozdult a kapu. Attila olyan hévvel érkezett. Kokó a másik oldalon, no ez biztosan bent van. Szerintem ez is bent volt egyébként, mindjárt megnézzük. Igen. Mindenki nézi a nagy kivetítőt, hiszen itt a szurkolók, illetőleg a játékosok is követhetik egy nagy projektoron az eseményeket. Ők is azt látták, amit mi. Az valóban gól volt. És ezért reklamáltak a sárga mezőknek. Bizony, hiszen nem mindegy. 40-31 lett, 38-33 helyett. Várkonyi. Noszáj. Óriási out volt. Megint egy gyorsindítás. Kovács Kokó, Gundel. Nagyon kellett ez a bravúr, viszont a kipattanó az ellenfélé. Deák Bárdos egy svéd csavarral kísérletezett. Mit is mondtunk az önbizalmáról? Időkérés lesz. Hát amíg tart az időkérés, addig néhány szó Imre Gézától, olimpiai érmes párbajtővívónktól. A kérdés, hogy mit tanultál a feleségetől Kökénybe ától, és aztán mi az, amit ebből látunk is a pályán. Nagyon sokat tud erről a játékról, és nagyon sokat magyarázott. Hát, hogyha csak az 1/10 megértettem volna, akkor már jó lenne, és tudnám alkalmazni persze. Na mi az 1/10, akkor mondd meg azt. Hát ugye védekezésnél fönn a kéz, ezek ugye alapdolgok, és azt mondja mindig, hogy a balkézesek olyan ügyetlenül lőnek, ezt is megtanultam neki, hogy köszönöm szépen, és hogy ne oda lőjem, ahová nézem. Gyakorlatilag most ezt kell majd figyelni, amíg visszaállsz, hogy máshova fogod lőni, mint ahova nézel? Most nem sikerül nagyon. Örülök, hogy el tudom lőni, és a kapu fele megy. Köszönöm szépen! De hát így van. Így van, meg lesz. Fizetés meg lesz. 3-asokra megyünk rá. Rádgéber László ezt a taktikai fegyvert eszelte ki. Faragó Tamás fölényesen mosolyog mindezen. Már abból a meg nem adott gólból még lehetnek majd galibák. Hoppá! Dobrádi mélázott el egy pillanatra. Bevetette nehéz tüzéreit a média válogatott, viszont Hajdú Attilával nem tudnak elbánni. Mi több, a keresztpaszt is lefüleli. Bockó. Megint gond van a visszafutással. És kapus parádé, kérem szépen. Dobrádi meglódul. Hát ilyen kapusokra számíthatunk a különböző sportegyes csapatokban. Hajdú Attila fantasztikusan véd. Éles pedig nem rohan, nem indít első szándékkal. Deák Bárdos lövő statisztikája picit romlott az elmúlt 3 percben. Most már elmarad a mosoly is. Ő is érzi, ez kevés. Hol vannak az 1 pontosok, nem vagy a 3 pontosok a sárgáktól? Marosi sérült, Borsos a cserepadon.
és egy kínai. Harsányi és Szebeni hozta össze. Hát ezért lehetne 3-at adni például. Pontosan. Rath Géber azonban nem reklamál. Gyönyörű. Szebeni a hátára vette egyébként a csapatot. A második félidőben a gólok több mint felét ő szerezte a média válogatott színeiben. Összesen 4-et. 40-33, 2 perc. Belül az utolsó 2 perccel ledolgozható ez a 7 gól, 7 pont inkább. Sótonyi. Érdekes, hogy az egyik oldalon mindkét kézilabdázó a pályán, míg a sárgamezeseknél egyikük sincs. Elveszik. Nem. Időt kér. Faragó Tamás nem tette le a T betűt, hogyha ott van a kezében. Időkérés mégiscsak. Hogy mutatta, mint a sárgalapot szokás. Időkérés lesz. Úgy látszik, nagyon megtetszett neki az a T betű, mert továbbra sem adja ki a kezéből egyéb iránt. No, mit lehet itt kieszelni? Rath Géber az órát nézi, ez is egy megszokott jelenet. Nem szól benne, van hátra 1 perc, 45 másodperc. Gyerekek, okosak vagyunk? Okosak vagyunk, szépen is, köszönöm szépen. Köszönjük a segítséget! Mintha egy női csapatnak adott volna taktikai utasítást Faragó Tamás. Egyébként neki van egy nagyon markáns elve. Azt mondta, hogy valaki vagy érti, amit ő mond, és jól csinálja, vagy nem érti, de jól csinálja, máskülönben lecseréli. És úgy fest, ez eredményre vezet ezen a mérkőzésen. Minden esetre ebből az egymondatos utasításból, vagy kérdésből inkább egyértelmű, a pszichológia doktorával van dolgunk. Noszály egy fél méterrel benn volt, amikor megfogta a labdát Szemethújnak a játékvezetők, és indul a lerohanás. Inti nagyon jól védekezett, Fábián azt nem is mondom, hogy szabályosan. Egyébként ember hátrányban az olimpikonok. Egy nyilvánvalóan durva szabálytalanságot nem vettünk észre. Megtámasztották Intit lövés közben. Hajdú Attila azt mutatja Vass Sándornak, hogy beleért. Nem tudta megdomálni a sípmestert. Egyébként az előbb nagyon korán passzív játékot jelzett. És most kiegészült valamilyen furcsa esemény folytán a pirosmezes csapat. Gundel tud-e gólt lőni? Nem, viszont gólpasszra jól lehetett volna, hogyha Hajdú nem véd így. 45 másodperc még, ez a meccs eldőlt. Kokó ünnepelteti magát és kéri a még nagyobb, a még harsányabb tapsot a szurkolóktól. Ha egy mondatban kellene összefoglalni, hogy mi döntött a két csapat között, akkor nyilván az erőnlét, a fizikum, meg az, hogy a pirosmezesek rendkívül sok indításból dobtak. Most viszont a sárgák tehetnek pontot a meccs végére. Szebeniát onnan lehet ejteni abból a magasságból. 40-35, és lehet, hogy ez a vége. És neki is 5 gólja van, mind az 5-öt a második félidőben szerezte. Azt gondolom, hogy az elmúlt évek alatt ez volt a legjobb színvonalú olimpikonok média válogatott mérkőzés, és 40-37 lett a vége, mert ez a gól bizony még érvényes. Az olimpikonok győzelme azonban összességében a hajrában már nem forgott veszélyben. Faragó Tamás pedig olyan arckifejezéssel fogadja a gratulációkat, mintha ez lenne a világ legtermészetesebb dolga. Az ő csapata nyert. Elvégre neki van kézilabdás múltja. Most jön majd a díjátadás. Kovács Kokó István az egyik, aki megszórta magát, rajta kívül Deák Bárdos, illetve Bockó volt nagyon eredményes a győztes csapat tagjai közül, a túloldalon pedig Szebeni és Inti vitte a prímet. Mind az 5 említett játékos 5 gólig, illetőleg 10 pontig